Én arra kérnélek, hogy ezért nyugtass meg légy szíves a szülőket, hogy junior és serdülő szakosztályotok nincsen. Még nincsen, de világversenyen már van ez a két kategória. Junior és újonc kategóriában is lehet már indulni, világbajnokságon is. Tehát ez abszolút a szülőket megnyugtatandó egy szalonképes sportág. De azért készültök ifjúságot nevelni. Természetesen. Rajta vagyunk az utánpótlás nevelés. Mondd el a vendégeknek légy szíves azt is, hogy hol lehet benneteket elérni. Minket leginkább a Facebookon és a weboldalunkon találtok meg, ott fent van több stúdiónknak is az elérhetősége. Egyébként a mai estéről elmondanám, hogy nem csak a mi stúdiónk növendékei, oktatói lépnek ma színpadra, hanem Debrecenből is érkeztek ide oktatók és tanítványok. És az a célunk ezzel, hogy egy jó kis közösséget kovácsoljunk össze az ilyen polgáratlan események alkalmával. Hát szeretnénk majd, hogyha az országból mindenhonnan és Budapesten is ahány stúdió van, mindenki jöjjön el és próbálja ki magát a jövőben. Kérem szépen a következő párost közben a színpadra. Köszönjük. Ja, bocsánat, dehogy is. Hát csak itt engem félbeszakított a Kori ezekkel a kérdésekkel, és az Adri még várat magára az Adri előadása. Úgyhogy Bálint Adrien következik. Köszönjük szépen! Atyai Gabriel telefonszámát szeretném elkérni.